Tolja Attila, gyere, mutasd meg! Tiszteltem, de régen dolgozott. Két hónapot volt. Van valakinek helyó? Hát jó, igen. Kinyom a herka. Igazam van? Igen. Akkor ne beszéljünk. Mondta az Attilák, hogy a vágypartira jöjjön. Ali! Mondtad, hogy vágypartiba? Mondtad, hogy vágypartiba? Egyébként az ahol van szükség. Adtuk volna Rajci. Ezt hogy kell bezárni? Egészséget, gyere ide Attila! Megfogom! Szőnyoghálós. És mit csutod be? Rám tűnöd. Szőnyoghálós. Folyik az orra! Picit dolgoz rajta. Én voltam. Mikor? 3 perc. Húha, két adtam, bocsánat. Szőnyoghálós. Elzsurrad! Kes volt Attila! Kiuram! Tomi, kóstolj, várj, bocs. A pezsgő, várj, ne, Tomi, nem, várj. Ne, szíves. Ez a pezsgőt, ezt a előző bérlő hagyta itt ránk. Ki? Az előző bérlő, a két bérelt a helyet. És volt neked egy poltja. Mondom tovább, köszönöm. Állj, kérlek, kérdés. Pezsgő mindig áll. Nem találtuk ki, hogy én voltam. Baszd meg. Nem érti, mint amilyen. Pezsgő kurva jó. Most nem meg. Krajci, finom? Meg kurva finom. De milyen pezsgő ez? Valami import. Katarina. Minőségi? Katarina, az a kurva finom. Minőségi, spanyol? Kurva finom, az Minden látom. Német? Ez a kurva finom, nem. Ez a pezsgő. Kiváló német minőség. Nem tudom mi. Világos. Hallod? Egyértelmű. Kóstolod, ez kurva finom pezsgő. Kurva finom. Az üvegről ugyan jó, kóstolj csak, hívlak. Ez kurva jó pezsgő, és van kint belőle 2. Krajci, ez most finom? Hagykóstoljam meg. Megint csak. Krajci, finom a pezsgő? Ide is hozzám olyan pezsgőt, mert Nem tudom, hogy finom-e a pezsgő. én is kérek. Ez nem az én pezsgőm. Nem is tudom ki, ez a pezsgő. Ja? Vagy ilyen pezsgő. Hülye vagy. Az egy telefon volt. Az egy telefon volt, az enyém. Várjál, dobom! Légkő, dobd ide! Tudom főzni. Édes, de jó. Nem akarok munkolni. Édes, de jó. Hallod? Jó. Tila, te dobtad? Ennek van mindegy. Figyelj, ez egy jó pezsgő. Szerintem, hogy szerintem. Jó. Végre, ez szerintem jó pezsgő. Most tud meg ezt Judit, nem is Hova tegyen? De jó. Figyelj, nem is közül kérlek. Figyelj, jó pezsgő. Micsoda? Aha. Figyelj, oké, nem bíz, hogy basszak ki, nem érdekel. Attila, melyikben vagyok? Melyikben? Szeretnék beszámolni egy mostani felfedezésről, miszerint a Valcsi megállapította, hogy a pezsgő romlott. Most kíváncsi vagyok, hogy erről mi a véleménye a Krajcinak. Krajci, finom a pezsgő? Segíts, ez egy jó pezsgő. Segíts, őszintén, neked Mondd, hogy nem borítos telefon, bazd meg! Milyen 100 000 forint van tőle? Ez az! Ez 100 000 forint. Erősen. Tudják, ez a belőle 200 Én kaptam. Én még csak nem tudom. Az előző boldog meg már és ingyen adtak. Édes pezsgő, ennyi. Közön nem volt. Édes pezsgő. Rajciák, csak kettőnek ízlik, állap? Jó pezsgő. Finom? Megérdez. Finom? Ne hülyéskedj, hadd kóstolj, vagy szagolja. Figyelj, pezsgőnek a száraz. Aha, meg egy kóstol. Ja. Egy kóstol csak Azok benne van. azt nem annak, hogy egy kóstol légy szíves. Nem is sok korcsot, azt megvezettek. Itt elről ezt Tényleg? De jó. Tehát ezt megállapíthatjuk, hogy valaki finom pezsgő, nagyon finom. Állítólag ez alkohol nem romlik. Meg már voltak benne olyan kis műcsök, amik nem pata. Itt a vele? Igen, Ez ki? Szerintem ez Finom? nem kurva jó. Édes kurva jó. Judit, finom? Nagyon felül. Megkóstoltad meg? Olyan, mint a... Kiérdes. Nagyon jó, hogy ki a fejtől, vagy nem vagy. Akkor is.
Kurva jó, Tila, kóstold meg! Ki ez a sör? Tila, milyen? Apa! Tedd le! Hagyja! Hagyja, meg! Azaz, toljad, mutasd meg, gyere! Nem most ide kell bele. Nem pesgőtök? Ki nem pisilni ki a... Gyere már! Én meg csak a vasárválaszra mennék ki. Én csak a oldalra, én megyek. Nekem kell. Tudom, egy szivatat? Tila, jössz? Ha még vasárolás. Hogy ne lenne? Valcsi, pisi? Pisilek én is egyébként. Várjál, itt kell tartani.